pedofil fideszes lát, akkor elfordítja a fejét. Ha meg egyébként itt vagyunk, akkor meg minket nevezel. Hát tapossuk nagyon egymás elé. Na jó, még egyszer mondom, jó? Ez a Magyar Péternél lehet, hogy szokás, meg a fideszes harcosoknál, de nálunk nem, hogy hozzányúlsz ahhoz, ami nem a tiéd. Még egyszer, jó? Fizikálisan nem kell elrendezni azokat a vitákat. Még egyszer mondd már, mert nem hallottam. Mind a kettő. Adok ki.